Úgyhogy nézzük a következőt. A következő előadó, záró előadó, fő előadó, egy olyan személy, egy olyan barát, egy olyan üzletember, aki közel 22 éve szintén foglalkozik ezzel a vállalkozással, benne van, ismeri. Egyébként nagyjából 28 éves hálózati marketing tapasztalata van, és emlékszem rá, ez majd az interjúból is ki fog majd derülni, emlékszem rá, amikor először a Forever Berkekben találkoztam vele, hát korán sem volt akkora tartása még. Bizonytalanság, útkeresési időszakát élte, stb. És mi jó néhányunk ugye először nem ismertük meg benne a lehetőséget. És hát nyilván neki könnyű, tehát valahol Miskolc környékén ugye dolgozik, ott kereste a lehetőséget, ott próbálkozott, 11 néhány vállalkozása volt, és a legközelebbi raktár is Debrecenben volt tőle, tehát oda-vissza, mert nem volt még autópályarendszer, meg ilyenek, tehát oda-vissza nagyjából egy ilyen 3,5-4 órát kellett autózni, hogy egyáltalán hozzájusson a fogpasszához, a gélhez, meg a vitaminokhoz, a termékekhez. És nyilván, amikor elkezd valaki dolgozni egy vidéki városban, ugyanúgy találkozott emberekkel, ó, hányszor, 17 vállalkozásod volt, miért pont ez fog majd működni? Egyébként ő mérnök, ember, pilótaként tevékenykedett, illetve ebbe a tevékenységben, ebbe a vézettségben is dolgozott, és nem mondom, nagyon sok más vállalkozása volt. Nézzük, ez a volt a múlt, nézzük a jelent. Nagyon-nagyon büszke vagyok rá, mert ő többször volt azon a ponton a Foreverben is, amikor már minden ember nyugodtan, 100-ból legalábbis biztos vagyok benne, hogy 100 azt mondta volna, hogy már eleget kerestem, elég sikereim vannak, bejártam a világot. Tehát ő az a, szerintem a Forever üzletben az egyik legtöbbet utazó személy, és tényleg az egész földet bejárta a kedvesével, Ritával, együtt építik az üzletet. És valami olyan motivációt talált magának, ami már több, mint pénz. Tehát gyémánt zafír szint fölött még hajtani aktívan, egyébként ennyire van a gyémánt szintől, és szerintem ő lesz a következő gyémánt a Forever közép-európai szekciójában. És képzeljétek el, Európában most a top 10-ben van. A régióban benne van a top 5-ben, pedig ott nagyon komoly gyémánt szintű emberekkel kell neki versenyben lenni, benne van a top 5-ben. És most szintén ennyire van, attól, hogy belekerüljön a világ vezetői, Forever vezetői közé, ez a GLT, az egy vezetői fórum, ahol a cég ezeket az embereket, mint egyfajta igazgató tanácstag, de rendszeresen meginterjú a tanácsokat kér tőle, hogy hogyan, merre megyen, mi legyen a következő 1-2-3-5 évben, mi legyen az üzlet irányvonal, stb. És szeretném, hogyha nagy szeretettel és tisztelettel fogadnánk ismét csak utolsó záróelődónkat Miskolcról, Halmi Istvánt, Gyémánt Zafír menedzsert. Üdvözöllek, sok szeretettel István, és itt a bevezetőn is beszélgettünk, hogy mégis milyen elvárásaink vannak, semmi más, egy baráti beszélgetés, és ezt az egészet nagyjából én 30 perc alatt összefoglalni, hogy mégis mit jelent neked az üzlet, milyen életmunkásságod van ebben az egész vállalkozásban, mi a hitvallásod, hogy találkoztál vele, ez szinte lehetetlen egyenértékű. Mégis annyiban próbálkozunk már vele, hogy a Forever üvélet, Forever üzlet előtti életedről pár gondolatot. Tudom, hogy te Bársonyban születtél, és ki volt aranyoz a vége út Forever üzletig, de emlékszem rá egy-két előadásban, mikor próbálkoztál volna még néhány más vállalkozással is az üzlet előtt. Beszélni nekünk erről? Könnyű lesz, köszönöm szépen a meghívást, Robi. Azt gondoltam most így hirtelen, hogy könnyű lesz nekem egy baráti beszélgetést csinálni veled, mert hogy mi barátok vagyunk, ezt azért fontos leszögezni, hogy üzlet ide, üzlet oda, üzleti szint ide, üzleti szint oda, ez egy régóta és hosszan tartó barátság. Igen, persze, beszélnék, hogy ne beszélnék. Ahogy mondtad, ilyen rövid, nekem Bársonyban volt kikövezve, és nekem csak születni volt nehéz, egyből beleszülettem a Foreverbe, és az volt a szerencsém, hogy 24 lábbal, a 25-et gyűlik még, de az a helyzet, hogy mint ahogy mindenki másnak is, a Forever nehezen indul. Tehát egyrészt nem mutatja magát olyan szépnek egyből, mint amilyen. Van, aki meglátja benne egyből az értéket, na, az nem én voltam. Pedig csak érték van benne, millió érték. Az is, amit esetleg rossznak éreznénk, vagy élünk meg, abban az az érték, hogy elképesztően tanít bennünket. De visszatérve, mi Ritával nagyon messziről indultunk. Mi az életünket úgy kezdtük el, hogy összeházasodtunk, és nem tudtunk összeköltözni, mert Rita Miskolcon dolgozott pedagógusként, én Nyíregyházán dolgoztam repirányítóként, és hétvégén jártam haza, mint új férj, és a Rita nagypapáját ápoltuk haláláig abban a házban,
aminek ezért idézőművő cserébe az 1/16-odát örökségként megkaptuk, és innen indultunk. Ez egy romos ház volt, amit elkezdtünk szépen kemény munkával megvásárolgatni 16-odonként a rokonoktól, elkezdtük felújítani, ehhez mi rengeteget dolgoztunk, tehát az, hogy reggel én mondjuk 3-kor keltem, és 4-kor, 4:30-kor már kint voltam a piacon, repülőmérnökként, koszorúsz alak készítő, kisiparosként dolgozva. A hosszú sztori részében nem megyek bele, de nem maradtam pilóta, egyszerűen azért nem, mert a főnököm az ígérete ellenére, amit nem tartott meg, annak ellenére, tehát hogy jó ki magyar fejezés legyen, megígérte, hogy segít nekünk abban, hogy a repülőtér segítségével lakáshoz jussunk, ezt nem tette meg, és amikor én ezt megtudtam, hogy ő a hátam mögött azt a lakást, amire egyébként a repülőgépes szolgálatnak lehetősége volt valamelyik alkalmazottnak kiajánlani, ő visszaadta, és azt mondta, hogy ez volt az 5. lakás, mert 4-re volt jelentkező, azt mondta az 5., hogy arra nincs jelentkező. Én bementem a főnökhöz, megkérdeztem, hogy miért mondta, és azt mondta, hogy azért, mert én még kopasz vagyok, nekem még szívnom kell. És akkor én mosolyogtam egyet, és azt mondtam, hogy ja, hogyha ez itt így megy, akkor köszönöm szépen, én letettem az asztalára a felmondó levelet, és én akkor felmondtam. Ez december 24-e karácsony volt. Nekünk a december 24 az több dologról nevezetes. Az egyik, hogy a bátyám december 24-én született, István nap az karácsonykor van, na én hazavittem a családnak egy munkanélküli, állás nélküli pilótát, az voltam én, és innentől kezdve elég nagyot fordult velünk a világ, különböző vállalkozásaim voltak, letettem a gépjármű oktatói, keresztműszaki oktatói papírt, vendéglátóipari üzletvezetőit, és mindenféléket csináltunk. Nagyon mélyen nem akarok belemenni, legyen elég annyi, hogy valóban hajnaltól késő estig dolgoztam, ahhoz, hogy tudjunk pénzt keresni a felállás Brüsszelben. Én megpályáztam egyet Costa Ricában, ez 40 évvel, vagy 35 évvel, 36 évvel ezelőtt, 35 évvel ezelőtt. Ez nem volt egy normális dolog. Ő elnyerte a Brüsszelit, én nem nyertem el a Costa Ricait, úgyhogy innentől kezdve kamionsofőr lettem, hogy időnként láthassam a feleségemet, és kapjak fuvart oda. Szóval nagyon-nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, de egy dolgot elhatároztunk, mégpedig azt, hogy hajlandók leszünk bármennyit dolgozni azért, hogy mire nekünk családunk lesz, mire nekünk gyerekeink lesznek, addigra mi azt tudjuk mondani, hogy tudjuk és látjuk azt az utat, amivel mi előre tudunk jutni. Gyakorlatilag így indulunk. Nagyon sokára megérkezünk a Forever üzlethez. Összeszámoltad már körülbelül hány vállalkozásod, vagy hány munkahelyed volt, míg rátaláltál a Forever üzletre? Ne, így konkrétan össze nem számoltam, de kezdjük ott, hogy egyébként életem első végzettsége az traktoros, ez volt 16 évesen. Aztán a főiskola előtt és a katonaság után a gyógyszertári központban dolgoztam segédmunkásként Nyíregyházán. Aztán ugye volt, amit mondtam az előbb, a gépjármű oktatói, a kresztműszaki, az italboltos, az italgyártó, a szendvicskészítő, minden, 10-15 különböző bevételi forrás kereső vállalkozás, alkalmazotti lét, körülbelül ilyen 10-15 az első mondjuk 5 évben. Köszönöm szépen. Na valahogy ilyesmit, én mindig azt mondom, hogy ilyen 17-re emlékeztem, egyszer így elkezdtünk így számolgatni, és megérkeztünk a Forever üzlethez. Nyilvánvaló, ahogy megláttad a marketing tervet, azonnal így borsúzott a hátad, és azonnal könyvsökött a szemedbe, végre megtaláltam itt életem nagy lehetősége, és onnantól kezdve elindultál a nulladik perctől, és azt gondolom, hogy tényleg nagyon hamar, gyorsan gyémántafél lettél, de hogy esetleg de másképp emlékszel rá, akkor tájékoztass már bennünket, hogy nálad ez hogy történt? Nem, abszolút így, mert a könyvre emlékszem. Tehát emlékszem, amikor a szponzorom végre leültetett, a későbbi szponzorom Herman Tetsza leültetett bennünket a Forever központjában, és emlékszem arra a pillanatra, amikor elkezdték mondani az akkori párjával a bemutatót, és a könyv akkor szökött a szemembe, amikor rájöttem, hogy nekem, én már itt ülök egy fél órája,
de nekem 20 perc múlva a város egészen másik végében kéne legyek, és csak azért ülök itt, mert Rita megígérte, hogy végre hosszas húzavona után meghallgatom a tecáikat, és amikor így felnéztem ebből a révületből, akkor az a fura helyzet alakult ki, hogy épp a samponnál tartott a bemutató. Na, ott szokott könny a szememben, amikor megkérdezte, várj egy picit, állj meg egy picit. Hadd kérdezzem meg, mennyibe kerül ez a sampon? Na most akkor még volt valamennyi hajam, vagy hát most is van, csak borotválom, de hogy akkor volt hajam, és én megmondom neked őszintén, hukettővel mostam a hajamat. És amikor elmondta, hogy mennyibe kerül a sampon, akkor így azt mondtam, hogy és ezt, figyelj, és ezt szerinted ezt bárki, akárki meg fogja venni. Szóval, így legyintettem egy nagyot, akkor rátért a hajkondira, amit meg eleve nem használ senki, én legalábbis úgy gondolom, hogy az életben senki nem használ hajkondit. Az is ugyanolyan drága volt, visszarévettem a fejembe, és egyfolytában azon járt az esze, hogy hogyan kell átlogisztikázzam az egészen elképesztő sűrű budapesti napomat. Még egy pillanatra felnéztem, az volt a marketing terv. A marketing tervben ilyen pénzlépcsők voltak, és én láttam, hogy a két pontos lépcső az ekkora, tehát hogy így tegyem a háttérben, hogy hát ha látszik, mondjuk ekkora, így. A 25 pontos lépcső meg ekkora. Mondom, hogy lehet 12,5-szer ennyi, az csak ennyi. És utána láttam, hogy a 75 pontos az meg ekkora, nagyjából a kettőnyivel több. És a 120 pontos igazgatói szint az meg ekkora. És akkor így felnéztem, és azt mondtam, figyelj ide, te egy olyan céghez akarsz engem hívni, ahol a marketinges grafikus még a matekot annyira se ismeri, hogy tudja, hogy a 120 az 60-szor annyi, mint a kettő. Tehát, hogy egy agyrém. És hál' Istennek egyébként Rita fülelt akkor is, amikor arról volt szó, hogy a termékeink jók lehetnek a gyereknek, jó lehet az egészségünknek, hogy a gyerek, aki fuldoklott az allergiától, neki érdemes lenne megpróbálnia néhány terméket. És ezek után, amikor, de én erről nem tudtam, hogy ezt a Rita így meghallotta, mert én nem hallottam semmit. Láttam, amit láttam, kérdeztem, amit kérdeztem, tele volt az agyam, düvel. Sírhatnékon volt a gyűtő, hogy mi a szart keresek itt. És abban a pillanatban, ahogy végre szabadulhattunk, ami egyébként az egy órával szemben, amennyit ígértek, kettőre sikerült, úgyhogy nekem ez a két kérdésem volt a kettő óra alatt, tehát kétszer szólaltam meg. És ehhez képest kivel futok össze a folyosón? Jön velem szembe a Varga Róbert, ugyanúgy mosolyog, mint most, és meglát, és azt mondja, István, szia! Vállamra tette a kezét, és azt mondta, hogy István, te lehetsz a király Miskolcon. És így néztem, és bocsássátok meg, hülyen kell idézzek, nem tudom, Robi, lehet egyébként? Nem vagyok rá büszke, de akkor azt mondtam, hogy Robi, te hülye vagy, bazd meg. Így volt. Egyetlen egy sarkon fordulással kifordultam, hogy úristen, úristen. Így indult, aztán nem így folytatódott. Mert úgy folytatódott, hogy a jól prosperáló vállalkozásomat egy vállalkozó tönkretette, olyan szinten lerabolta és tette tönkre, hogy utána még a családomat is megfenyegette, szó szerint, tehát ezt értsd úgy, hogy életveszélyesen megfenyegette, hogy a gyerekeim is járnak egyedül az utcán, vagy a gyerekem is jár egyedül az utcán, mert akkor még csak egy gyerkőc volt, és gyakorlatilag teljesen tönkretettek olyan módon, hogy a következő találkozónk, azt tegyem hozzá, hogy Rita elkezdett Forever terméket vásárolni a gyereknek. Azt láttuk másfél év termékfogyasztás alatt, hogy a termékek kiválók. Tehát a sampon továbbra sem használtam, viszont az aloe vera gélt a gyerek itta, szedett néhány tablettát, pollen, ginkót, ha jól emlékszem, meg néhány cuccot, és valóban tünet és panaszmentes lett. És mivel ő nem volt hajlandó bevenni a gélt, csak úgy, hogy leültünk minden este szkandereztünk. Leültünk egymással szembe, mert a gyerek nem volt hajlandó meginni a gélt. Kitettünk két feles pohár gélt, és azt mondtam a gyereknek, hogy aki többet iszik ebből a szutyokból, az meglát, hogy le tudja nyomni a másikat. És ezt a gyerek előbb nem hitte el, mondta, próbáljuk ki, 7 éves volt a gyerek, vagy 6,5, megittam a magam kis géjét, oda tettük, és előtte ugye szkanderezett ő már apával, de hát akkor nem úgy ment, mint most így lenyomtam, és így elcsorálkodott. Tehát azért nem ezt szokta meg apától, mondom, próbáld ki a gyert.
Megkóstolta, fú, akkor már nehezebb volt, gyorsan megitta, a következőt is lenyomott. És azt mondta, hogy jó, ez jó. És így 6 hónapig elszkandereztünk, és ebből a gyerek teljesen tünet és panaszmentes lett. És másfél év múlva, amikor a vállalkozásom ezek után, amikor a vállalkozás fullra tönkrement, és ültünk abban a házban, amiben újra betoppant a szponzor, és mi úgy ültünk abban a házban, a hideg szobában, hogy amikor a feleségem azt mondta, hogy menjek, kivegyek valami kaját, akkor én azt mondtam félig sírva, hogy nem tudok kimenni, mert nincs pénzem. A gyerek lefeküdt, nem baj, éhes, most nem baj. Majd holnapra másképp lesz. És újra betoppantak, és akkor egy dolgot akartam, végleg lezárni a történetet, és rákérdeztem, hogy figyeljétek ide, mennyit kerestek abból, ez alatt a másfél év alatt mennyit kerestetek, hogy engem zargattok minden hónapban. Értem én, hogy hozol a lötyit, meg izé, de hogy miért cseszegetsz engem állandóan. És hát most ő letette a papírt, és azt mondta, hogy add össze. És összeadtam, és mi a 25 millió forintból épített házunkat 17 millióért árultuk akkor. Azt mondtuk, bármiért, csak legyen valami forgó, mozgó pénzünk. És letették a papírokat, és ez több mint 20 millió forint volt. Az a 18 hónapnyi bevétel, amíg én azon szutyogtam, hogy ezt a hülyeséget senki nem fogja megvenni, ezt senki nem fog érdekelni, vagy ezt senki nem fog érdekelni. Tehát, és így elindul. Az más kérdés, és bocsáss meg, lehet, hogy előre megyek egy kérdéssel, nem tudom, mi van a fejedben kérdésként, de az is tény, hogy ettől a pillanattól kezdve nem azt kérdeztem meg, mert én azt akartam mondani a szponzoromnak, hogy na látod, ezért nem érdekel. Tehát fel voltam rá készülve, hogy mondd egy számot, úgy gondoltam, az a szám, az a 18 hónap alatt néhány 100 000 forintos szám lesz. Tegyem hozzá, hogy én addigra már komoly adósságokba is keveredtem a vállalkozás miatt, mert 5 alkalmat el kellett bocsátani. A bank kamatostól kérte vissza a munkahelyteremtő beruházási kölcsönt, és minden ilyenek. És nem tudtam azt mondani, hogy na ezért nem érdekel, azt tudtam mondani, hogy figyelj, és mit kell itt csinálni? Na és rá 51 nap múlva menedzserek lettünk. Tegyen hozzá, hogy 6-6-os szponzori mentori segítséggel. Pont ez belállász a fejembe, pont ez lett volna a kérdésem, hogy mi volt az a fordulópont, ami az elindulást segítette, de hát akkor ez megvolt a szponzoron, egy személyes példa. Gyorsan szaladunk az idővel, mert ugye ez egy nagyjából egy 3-5 órás beszélgetésre tudna bővülni. Ha csak azt felsorolnád, hogy mit adott neked az ötlet. Tehát azt tudom, hogy te nagy utazókban volt. Én azt hittem magamról, én voltam nagy utazókban, de aztán kiderült, hogy a brunei szultánságtól, nem tudom, Paraguayon hol volt. Tehát így fel tudnál sorolni országokat, vagy ezzel kapcsolatos ilyen élményeket, hogy földbolygó melyik pontján, mit csináltál, merre, hol jártál? Ahogy az előbb mondtad, hogy 17 vállalkozás, lehet, hogy meg munka, lehet, hogy összeszámoltuk, egyszer is tényleg 17. Azért merem vállalni, hogy lehet ilyen matek elcsúszásom, mert én megkérdezték tőlem már sokan, hogy hány országban jártunk, és azt mondtam, hogy körülbelül 50 országban jártunk. És a múltkor egy térkép segítségével, egy ilyen alkalmazás segítségével összeadtam, az 75. Tehát 75 az az 50, tehát ugyanígy tudok elcsúszni 10-15 vagy 17. 75 ország. Valóban például a borneói őserdőnek a csodája semmivel össze nem hasonlítható. Például az, hogy mások rosszul lesznek, amikor elmennek a Machu Picchu-ra, mert olyan nagy a szintkülönbség, hogy mire felérnek, addigra elfogy a levegő, és rosszul lesznek. Mi nagyjából 2000 méterrel magasabbról jöttünk le Bolíviából oda a Machu Picchu-ra, át az Andok óriás sziklájén és mindenen. Olyan helyeken jártunk, ami nekem ilyen nagyon-nagyon szívet melengető. Most látom mögötted a Forever Központ Phoenix, Arizonát. Nekem nagy vágyam volt eljutni Texasba, méghozzá Houstonba, mert én pilóta vagyok, és én sírtam akkor, amikor a Challenger űrrepülőgép felrobbant, és 20 éves, 19 éves fiatal emberek voltunk, és sírtunk, amikor ezt láttuk, mint pilóta jelöltként, és akkor én elhatároztam, egy ilyen hirtelen elhatározás volt, hogy egyszer elmegyek, és a sírjukat meg fogom nézni. És nem lehetett komolyan gondolni, hiszen Amerikába nem lehetett eljutni a szocializmus idején egy halandó embernek, és ehhez képest jártam az űrközpontban,
ott voltam a hét embernek a sírkövénél, sőt, láttam az utolsó éjszakai űrrepülőgép fellövést személyesen, sőt, elvittem a gyerekeimet megnézni ezt a fellövést. Nem is tudom, a Grand Canyon, nekem ott volt a hátam mögött egy óriás poszteren a Grand Canyon, az ágyam felett. És amikor valami csalódás ért, ami sokszor volt, mert nem volt könnyű gyerekkorom, akkor így hátra néztem, és nagy levegőt vettem, és azt mondtam, én egyszer ide el akarok jutni, és egyszer, ez kibővült azzal, hogy én egyszer itt repülni akarok, és repültem helikopterrel azóta, repültem merevszárnyúval a Grand Canyonban, sőt, raftingoltam a Grand Canyonban, sőt, úsztam a 4,5 fokos Colorado folyóban az egész elképesztő csodákat éltük meg. Igen. A Lópatkó kanyonnál ereszkedtünk be, a Lópatkó kanyon itt. Na, itt, én itt úsztam, én itt úsztam, és azóta már jártak itt a gyerekeim, mert azt mondtam nekik, hogy ide el kell jussatok. És a gyerekeim tőlünk külön jutottak el, úgyhogy Bence fiam vitte a bajnok testvérét, és összeölelkezve ültek a szikla szélén. Egészen fantasztikus dolgokat éltünk meg. Ez utazás szinten. De nem az utazás az egyedüli, mert utazni lehet akkor, hogyha valaki pénzt keres máshogy is. Már hagyd tegyem hozzá, hogy van egy nagyon jó barátom. Van egy nagyon jó barátom, aki sokat utazik. A sokat az azt jelenti, hogy minden évben egyet. Én akkor azt úgy éreztem, hogy sokat. Mert hogy minden évben olyan helyekre megy el, hogy Mexikó, hogy a Seychelles-szigetek, Maldives-szigetek, és egyszer azt mondtam neki, hogy fú, de jó, meg ilyenek, és amikor Baliról jött haza, akkor tőle kértem néhány tanácsot, és kérdezte, hogy mennyi ideig leszünk, és mondtuk, hogy Hongkongban leszünk, vagy másfél hétig, utána Balin leszünk egy hónapig, és akkor rám nézett, és azt mondta, hogy honnan a fenéből van egy embernek ennyi, és tudtam, hogy ki fogja mondani, hogy ennyi pénze, és azt mondta, hogy ennyi ideje, mert hogy neki pénze volt az utazásaira, csak ideje nem. Ő elment a 8 napos nyaralásra, én pedig elmentem a másfél hónaposra. És ebben te vagy nekünk egy nagy példa, mert Amerika nemzeti parkjait bejárni, és én azóta is őrzem azt a videókazettát, amit tőled kaptam az amerikai nemzeti parkokról. De újra mondom, ez az utazás része. Aztán az utazáshoz idő is kell, mert utazni nem úgy kell, tök mindegy, hol vagy, Törökországban vagy egy szállodában, Amerikában vagy egy szállodában, a Seychelles-szigeteken vagy egy szállodában. A szálloda, hogyha fullos, akkor fullos. Akkor mindenütt egyforma. Egyforma. El nem tudod képzelni, hogy mit tudsz kapni. Mindegyik helyen el nem tudod képzelni, hogy mit tudsz kapni. Mindegyik helyen pazar a koktél, pazar a medence. De engem az emberek érdekelnek. A táj érdekel, a környezet érdekel, ezek érdekelnek. És aztán, bocsáss meg, csak gyorsítva a választ, az utazáson túl sokkal több mindent kaptam. Barátokat kaptam, embereket kaptam. 2 nappal ezelőtt volt a fiamnak az esküvője, és ott az ott lévő embereknek a dominánsa nagy része foreveres volt. És azt mondta a tulaj, aki nagyon szkeptikusan állt az egészhez, mert látta, hogy mi technikát vonultatunk fel, látta, hogy mi lesz, látta, hogy a fullos italkészletet kértük a korlátlan Chivas Regal és egyebek fogyasztásától kezdve minden. Nem azért, mert ki vagy akartunk lenni, hanem azért, mert azt szerettük volna, hogy ez mindenki számára egy emlékezetes nap legyen, és ne legyen senki, akinek bármi hiányérzete van. És a végén azt mondta nekem a tulaj, hogy ő még ilyen társaságot nem látott. Azt mondta, hogy én még ilyen társaságot, akik önfeledten szórakoznak reggel 6-ig, és nincs köztük egy részeg ember, nincs köztük egy kötekedő, nincs köztük senki, akire akárcsak rá kell szólni. Azt mondta, hogy összesen 3 hibát vettem észre. Kint az udvaron találtam 3 darab kiket. Most ehhez emberek kellenek. Ehhez vezetés kell, vezetők kellenek, olyanok, mint te vagy, olyanok, mint a Bertics Miki, olyanok, mint a Dr. Miles Sándor, olyanok, mint a szponzorunk, a Herman Terézia. Tehát olyan emberek kellenek, akik ezt az üzletet tudják így képviselni. És már mindannyian tudjuk, ugye 22 éve vagyunk a Forever üzletben, és hát mindannyian tudjuk, hogy a hálózati marketingben
legalábbis egy kicsit ilyen szarkasztikus, tehát ellentétesen gondolom azt, hogy mondok, hogy az elején a buli, legalábbis ugye a nagy átlag ezt tudja. Pontosan tudjuk, hogy az elején mekkora kasza volt, de most úgy napjainkban te hogy látod? Itt látom a számokból, hogy most gyakorlatilag itt Európában a top 10-ben vagy a csoporttal együtt, pedig most már 22 év után igazándiból le kéne áldozni ennek az egész dolognak, de talán nekem így tűnik kívülről, hogy soha nem látott eredményeket értetek el eddig, és miközben milliárdos cégek letérdelnek, megrogynak, miközben emberek jövője kilátástalanná válik, hogy az elmúlt hónapok 2020-at írunk tavasszal koronavírusos időszak alatt, ugye a Forever üzlet, és ezen belül is ti, na, elképesztő lendülettel lettek. Mikor összeklikkeltünk, elkezdtünk nevetni egymással, hogy na, találkozott két kőbaltás. Hihetetlen. Szerintem bokáig jártuk a lábunkat, majdnem más mondtam, vagy térdig, hogy annyit rohangáltunk, és iszony mennyiségű kilométereket elvezettünk. Most te itt vagy Miskolcon, de lehet, hogy brunei szultárságban, nem tudom pontosan, én meg itt valahol Budapesten, és akkor itt beszélgettünk az üzletről, és nagyjából itt tartjuk az üzleti konferenciákat. Szóval milyen perspektívát látsz az üzletben? Most itt 2020-at írunk, a következő évtizedekben, mert nyilvánvaló no limit, tehát ahogy téged is ismerlek, itt valaki azt mondta, hogy hosszú élet titka, hogy állandóan marketingben bemutatókat kell tartani, mert abban még senki nem halt bele. Tehát olyan ember még nem volt a forrán üzletben, hogy azt hallottuk, hogy valaki marketinget tart, és ő meghalt. Tehát ez a titka hosszú életnek. Tehát életed végig dolgozni fogsz, milyen perspektívát, milyen jövőképet látsz, és főleg mi az, ami téged motivál most ilyen hihetetlen hallatlan sikerekkel, mondom, soha nem látott, eddig soha nem látott eredmények vértél el a csoportoddal, és ezután gratulálok még egyszer neked, Vitának és az egész csoportodnak. Mi motivál téged, mi hajt téged, és mit látsz a Foreverben a következő években, évtizedekben? Nagyon szépen köszönöm, Robi. Az a helyzet, hogy bárki gondolhat bármit, a tények makacs dolgok. Az, hogy most már túl késő, és hogy az elején volt könnyű, nekem a 17. igazgatóm, fontigazgatóm a fiam. Mi vele lettünk gyémán zafírok, de hát, ahogy az elején mondtam, az ő betegsége miatt kezdtük el az üzletet, amikor ő még óvodás volt. Tehát ez az óvodás gyerek, ha valaki úgy gondolja, hogy tudja, hogy késő vagy nem késő, az én vagyok. Sokan mondták már, hogy jó, hát persze, hogy nem fogod elmondani, hogy késő, hát persze, hogy neked ezt kell mondani. De szerintetek mondanám a gyerekemnek? Tehát hazudnék a gyerekemnek? Mondanám azt neki, hogy csinálja a Forever-t? Engedném? Nem, hogy mondanám, mert mondani nem mondtam neki. De engedném, hogy csinálja, ha tudnám, hogy leáldozóban van ez a nap. Engedném a kisebbiknek, hogy csatlakozzon Bence fiamhoz. És milyen érdekes, az eddigi üzleti életünk legnagyobb üzlete a 18. menedzserünk lett. Akit nem ismertem, még mit tudom én, a Forever után elkezdtük a Forever-t, 10 évig azt sem tudtam, hogy a világon vannak, de hát még addig ők sem nagyon tudhatták, mert akkor még egyetemisták voltak. És akkor a mai nap ők a világ egyik legjobban növekvő üzlete. Fiatalok. Abszolút fiatalok. Aztán a 21. frontigazgatónk, aki a rangsorban a harmadik. Tehát úgy értem, hogy a forgalmi rangsorban a harmadik. Hogyan ismerkedtem meg velük? Hát mi szoktunk mindig télen fürdeni a Balatonban, ez egy ilyen hülyeségé vált, és egy fickó szintén fürdött a Balatonban, ez ilyen decemberben vagy februárban volt, nem tudom, már mindig van egy zárófürdés, meg van egy nyitófürdés, és ott megismerkedtem egy Ürgével, aki összehozott egy házaspárral, és ez a házaspár még a Face-en sem volt, nem volt Facebookjuk, és én el kellett, hogy menjek Pétfürdőre Miskolcról, ez Várpalota mellett, azért, hogy egyáltalán meg tudjam tartani azt a bemutatót, ahol ők bekerültek az üzletbe. És amikor azt mondtuk nekik, hogy figyeljetek Facebook, akkor azt mondták, hogy akkor nekünk nem lesz üzletünk, mert mi nem vagyunk a Facebookon. Ma meg online marketingből élnek. Van üzletük szerte a világon, van üzletük Magyarország minden részén, és előtte olyan vállalkozásuk volt, hogy évente levezettek 100 000 kilométert, most meg ez alatt az idő alatt, amíg a Forever üzletet építik, otthon fel tudtak építkezni, mert ha az egyik őjük mondjuk festette a nappali szobát, vagy logisztikázta, hogy a festő milyen színre csinálja a falat, addig a másik ójuk a
egy félreeső sarokban leült ugyanígy egy számítógéppel vagy egy telefonnal, egy ilyen okos telefonnal, és dolgozott szert a világban. Mi a perspektíva? Évről évre gyakorlatilag feleződik az az idő, amennyi idő alatt az információt át tudjuk adni. Sőt, most már nem feleződik, ilyen exponenciálisan gyorsul fel minden. Elkezdtük a Facebookot, én emlékszem először, nekem még e-mailem sem volt, mert azt mondtam, hogy én nem akarok, én a face-to-face kapcsolatot. Aztán jött a Facebook, életem első posztja az volt, amikor leírtam, hogy ez egy mekkora hülyeség, és hogy mindenki hülye, aki fenn van a Facebookon. Ez volt életem első posztja, nem vagyok rá büszke. Aztán jött az Instagram, mert azt mondta a bajnok fiam, aki Amerikában tanult, hogy apa, ott már a Facebook senkit, az már nem játszik. És mondom, mi ez az Instagram? Aztán jött a Snapchat, most meg valami TikTok videó megosztó programon kommunikálnak az emberek. És megy az információ elképesztő gyorsan. És valóban mi két kőbaltás ember, akik, becsületére legyen mondva, megtanulják használni ezeket az eszközöket, mert én is álmulva nézem, ahogy a Robi mögött változik a háttér, és egy Zoom nevű alkalmazáson, amit néhány hónappal ezelőtt még lehet, azt se tudtuk, hogy eszik vagy isszák, azon tudunk beszélni, és mindez el fog jutni a Robi óriási csoportján belül mindenkihez. Sőt, még én is vissza fogom kapni a Robitól egy linken, amin lesz 27 betű meg 42 szám, hogy nézd meg ezt, István. Hát ez 20 évvel ezelőtt, ha ezt valaki mondja, akkor valószínűleg bezárják a Bolondokházába. Nyilván, no limit. Nyilván gyémánt leszel. Ez teljesen egyértelmű, kikerülhetetlen. De hogy megtanultuk, hogy ugye angolban a gól az a cél, de a gól gólja, a cél célja a target. Tehát az emberek nem azért érik az igazgatói szintet, vagy a ilyen-olyan szintet, hogy rákaszák a kitűzőt, ám bár maga az elismerés is fontos. Mi van a gyémánt mögött? Mi az, amitől benned tübörög az erő is? Mi az, ami téged hajt? Mi az, ami motivál 2020-ban? Miért remegsz még mindig a forever üzlettől? Tényleg, mint egy szerelmes kisdiák, úgy beszélsz az egész vállalkozásról 22 év után. Miért? Az a helyzet, hogy én egyébként eredménymotivált vagyok. Tehát én igenis hajtott az eredményre. Tehát nekem nagyon-nagyon sokat adott az, hogy tudtam, hogy a Varga Róbert lefutotta a maratont. És ez jelentette nekem azt a példát, hogy ezt le lehet futni. Én, aki nem hittem, nem bíztam benne. De akkor azt mondtam, hogy akkor le akarom futni. Egyszer le fogom futni a maratont. Ugyanez van a gyémán szinttel. Én régen nem hittem, hogy lehet gyémántnak lenni, mert nem volt Magyarországon senki gyémánt. És amikor megszülettek a gyémántok, amikor itt Magyarországon itt van nekünk a Berkics Miki, akkor minden tiszteletem és szeretetem az övé, de most már látom és tudom, hogy lehet gyémántnak lenni. Mert más is megcsinálta Magyarországon. És aztán ez engem motivál, ez valóban motivál, de azt is el kell mondjam, hogy ma már nem a gyémánt motivál. Tehát volt egy idő, amíg ezért kapartam, ezért hajtottam. Ma, ha visszanézek az üzletünkre, ma azok az emberek motiválnak, és nem értettem régen, amikor ilyen mondatokat hallottam, akár például tőled. Azok az emberek motiválnak, akik bejöttek ebbe az üzletbe. Azok az emberek, akik a kisherceg, Szent-Exupéry kishercegének mondása, vagy örök életű idézete alapján, hogy megszerítettél és felelős vagy. És vannak emberek, akiket nem is ismertem a Forever üzlet előtt. Én nem szállhatok ki azért, mert gyémánt vagyok. Feltette valaki a kérdést. Néhány emberrel hajtunk, dolgozunk, hogy meglegyen majd ez a gyémánt. És feltette valaki a kérdést közülük, hogy és ha meg lesz a gyémánt, akkor visszavonulsz? És így ránéztem, és ez a teljes értetlenség. Pedig 5 évvel ezelőtt azt mondtam, hogy ha egyszer egy gyémánt leszek, befejezem, visszavonulok. Most meg az a teljes értetlenség, hogy hát miért vonulnék vissza? Tehát, hogy ha egyszer lefutod a maratont, akkor onnantól kezdve már csak autóval leszel hajlandó járni, vagy hol? Nem, eszem ágában sincs. Kellenek kitűzött célok. Ma már elhiszem, és Bence fiamnak, és Pattinak, a párjának, a feleségének,
és az Almási Gergő Bakos Barbara házas párnak köszönhetően, ennyivel is többek, mint én vagyok, nekik köszönhetően el tudom hinni, hogy GIT tagok tudunk lenni. És el tudom hinni, hogy helyünk van a világelitben. Ami, fú, most végigfutott a hátamon a hideg, de úgy nem gyengé. Így van, István, régóta helyetek van a világelitben, már csak a számítógépet kell majd hozzáigazítani. Nagyon szépen köszönöm, nagyon megtisztelő volt számunkra, és tényleg kiváló, óriási, nagyon nagy példa vagy számunkra. Személy szerint számomra főleg. Hamarosan gyémánt leszel, hamarosan pár nap múlva találkozunk az online sikernapon, ez valami elképesztő számomra, és nagyon-nagyon szorítunk, hogy minél hamarabb meglegyen a gyémánt. Találkozunk akkor az online sikernapon és a világ nagy színpadai is már. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelő jelenlétedet, és minden jót nektek, és sok boldogságot az IQ párnak, és Ritát is puszív üdvözlői. Köszönöm szépen, Robi, fantasztikus, hogy itt lehettem, és ide engedtél csoportod elé. Nagyon szépen köszönöm. Nem egymás körbe udvarlása, de nekünk tényleg hosszú-hosszú évek óta az a példa, amit te mutatsz nekünk, és még hozzá kell tegyek egy embert, a Vágási Aranka, aki számomra egy ilyen szellemi mentor. Ez a két gyémánt zafír mutatja nekünk azt az utat, amiből tudjuk, és nektek is mondjuk, hogy ez egy járható. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Robi. Tényleg megtisztelő volt, hogy itt lehettem vele. Nagyon szépen köszönjük, István. Minden jót neked. Hát, ez fantasztikus volt.